Sziasztok, jó estét! Remélem, hogy végre elindult ez az esemény, és tényleg live vagyunk. No, nézzük tehát, hogy mindenki becsatlakozol rendesen. Én pedig közben puskázom egy picikét tabletre, nézem, hogy ti nagyjából mit láthattok. Azt mondja, hogy... Jó. Jó. Jól van, na, látom, már van 2 néző. Azt mondja, hogy azt sikolt azért az FPS sem az nem az igazi. Ilyen az élet, korral jár szerintem. No, először is, ha Facebook live-oztok, baromi fontos, hogy a browseretekben mindig engedélyezzétek azt, hogy a szerencsétlen tudja használni mondjuk a kamerátokat, meg a mikrofon, mert anélkül baromi nehéz lesz. Úgyhogy, hát igen, ennyi volt gyakorlatilag a probléma. Azt hadd kérjem meg, hogy létszi, minimálisan kommenteljetek, hogy egyébként hallottok-e, illetve látom, hogy egy picikét kockás vagyok, de hát ez van. Már 6-an? Tök jó. Szuperek vagytok. Nagyon jó. És az FPS-em az pocsék, azt mondja, hogy 14 FPS. Nézzük hát, ennek van-e bármi. Ó, sziasztok! Nagyon szuper. És még látom a kommenteket is. Totál deluxe kiszólást kapok ettől az egész sztoritól. Very nice. Na. Akkor itt van előttem, azt hiszem, hogy az objektum, és bele is kezdhetünk ebbe a kis live-olgatásba. Steam Deck. Mi fog ma történni? Először is csinálok egy rituális unboxingot. Úgy ennyit ígértem. Aztán beszélek egy picikét magáról ennek a dolognak a belsejéről. Sokat fogok képet megosztani, mert összegyűjtöttem mindenféle okosságot, amitől talán jobban látjátok, hogy mégis mi az egész történet, meg hogy mitől ennyire király. Aztán meg hát beszélek ugye arról is, hogy 2 gyerekes apukaként, ugye, hogy milyen értelme van ezeknek a kézi gaming, meg mit tudom, ilyen dolgoknak. Hoztam egy ilyet is, ez egy Nintendo Switch, mert hogy szeretném, hogyha látnátok, hogy mégis miről van itt szó méretben, és ugyanúgy belbecsben. Jó, na, először is hadd mutassam meg nektek ezt a kis dobozkát. A GLS a maga teljes, biztonságos és kiszámítható valójában ezt nekem így hozta. Így. Tehát, hogy nem bubble wrap, nem áttekerve 52-szer, csak a Hollandiából jött a cucc. Tehát, hogy nem áttekerve 52-szer, hanem hogy ezt így. Egy alias kis dobozka, kis szűziesként. Most csak tudjátok, hogy hívják ezt a csomagolást? Kartonpapír. Na, ülj le egyest. Nem az. Magabiztosság. Tehát, hogyha a cuccot bemerik így csomagolni, és így 2 országon keresztül egy futárszolgálattal leszállítják, az nem rossz. Jó. Nagyon fontos eszköz következik. Mondhatnám don't try this at home. Na, szabaduljunk meg ettől a kis ragasztó szállaktól. Mondhatnám, hogy csináltam már ezt, de még nem, mert egy darab Steam Decket vettem. Nézzük, hogy csúfos kuzacból valik az unboxing, hogy a box az erősebb, mint én, de nem erősebb. Köszönjük a részvételt. Reméljük nem ez rá többet szükségem. Na nézzük. Felétek. És ahogy kinyílik a doboz, szemünk elé tárul egy papír. Ez a papírosz
elmondja nektek, hogy attenzione, az eszköz mégis mire jó, meg hogy hogyan működik, és hogy Achtung, mert hogy ráz. Ha a másik oldalt megnézitek, ott még több és remélhetőleg értelmesebb infó is van. Azt mondja, hogy ez a papír nekem azt mondja, hogy plugin, power on, Steam, pöty. Azonban mit plugin? That's the box. Ja igen, aki kérdezné, hogy miért ilyen kiválóak a dentális viszonyaim, egy hónapban megyek implantra. Na, bontsuk ki magát a műanyagot, erre kíváncsi mindenki, nem a fogazatomra. Ezt eltesszük környezetbarát módon az asztalra mellé. Your games are going places. Megyünk helyekre. Ezt nem láttuk jönni című Frazima csodálatos fordítása. Adtak hozzá egy hordtáskát, ez egy igen kiváló húzás volt a Steam részéről, ugye más cégek nyilván ezt még pénzért árulják, és nem is kevés pénzért. Ez a hordtáska pedig igen állat egyébként. És hát ugye erre mondtam, hogy a csomagolás az gyakorlatilag magabiztosság, mert ebbe a kartonban még volt egy ilyen gyönyörű kis egyébként szalbor, tök kemény táska, szóval nagyon állat. Nézzük, mi van még a dobozon, hogy ezt eltessen végre valára innen. Sok különböző nyelvű feliratot láttok, nem olvasnám fel mind. Van még egy nagyon-nagyon fontos dolog mellette. Mi szokott lenni egy eszköz mellett? A Power Brick. Egy 45 voltos kis Power Brickről beszélünk. Tök rendben van, tök átlagos. Tehát egy USB-C-s powerje van a kütyűnek, úgyhogy nem is igazán kell nekünk ezzel foglalkozni. Egy jó kis power, de egy laptop tápotok is van, tök jó lesz az is. No. Köszönjük a közreműködést, kedves műanyag doboz. Lássuk a medvét. Innentől átváltunk erre a nézetre, mert nektek is ez igazából az izgalmasabb. Ezt nézzétek meg. Érezzük? Konkrétan le van plombálva. Hogyha ez nincsen rajta, akkor valaki manipulált az eszközzel. Azt hiszem, hogy egy nagy visszatérünk van ma este. Plomba, eredeti val felirattal, igazi valvos plomba, megkülönböző egy ilyen elműs plomba lenne rajta, nem? Gyönyörű, esztétikus fehér kis húzókával, ugye ennek a cipzára húzója. Na nézzük. Not really. Igen. Hát ez kitölti az egészet. Nagy. Csak hogy lássátok a méretét. Buci fejemhez képest ez majdnem akkora, mint buci fejem. Durva. Azonban, ami talán ennél fontosabb, hogy Kleine Bruder, Nintendo Switch. Ha ne talán te meg akarnánk támasztani a Nintendo Switch-et a Steam Deck-kel, akkor meg lehet, mert hogy akkora a Steam Deck. Lássátok, kitettem a szélére a Switch-et, és hát úgy még egy fél controller fél. Tehát magyarul, igen, egy orbitálisan egy eszközről beszélünk, azonban, hadd mutassak még valami. Jó, mi van még a dobozban? Persze, hogy persze. Van egy ilyen kis Steam-es törlő rongyocska. Ilyenből csillió tök jó darab van, egyébként van Skyrim-os törlőrongyom például. Nagyon menő, csak nem használom túl gyakran. Hogy néz ki ennek a dolognak a belseje? Kipárnázott, szép, gyönyörű szürke, ami fontos, hogy domborilag benne van minden cumója a Steam Decknek. Teljesen praktikus. A hátulján pedig van egy ilyen kis zsákocska. Hát itt van, látjátok, egy ilyen kis helyecske neki. Itt van egy luk. Pro definíciót, van egy luk, Steam Deck, és abban a lukba be lehet tenni egy zsákot, ami nem kockatartó, mint ahogy társasjátékoknál megszokhattuk, hanem nem más, mint a tápegységnek a tokja. Azaz, ha a T-user utazik, beteszi a tápegységet a zsákocskába,
betesz a zsákocskát ide hátulra, és kész. Ami kafaság egyébként még a kis zsákocskával, hogyha megnézitek, a cuccnak a szélessége, az gyakorlatilag egy ilyen vizeres határokon belül eső utazóbőrönd kiálló kis kapaszkodó izéjének a szélességének felel meg. Tehát magyarul ezzel szépen rá tudod húzni, eléggé szorul is, és akkor tök kényelmesen tudsz szállítani ott is. Igen, aki sokat repül, annak tök jó dolog. Meg amúgy is ez egy tök kafa kis hordtáska. Jó, őt is megnéztük. Nagyon boldog vagyunk. Harmadik megjelenése a segéderőnknek, ugyanis ki szeretném bontani a Powerbricket, hogy nem elvtársak, ugye, hogyha működésre akarjuk mérni az eszközt, akkor mindezt egy Powerbrickkel tesszük. De most már tényleg ennyi volt a késnek. Oké, ne nézzük. Nem hiszitek el, ebbe is van még egy Steam Deck feliratú papír, hogyha tényleg nem tudod, mit vettél. Ja igen, valószínűleg ez lesz igen, jótállási garipja. Health, Safety and Maintenance. Esetleg valakinek olvasni van kedve, egészség. No, Powerbrick. Nicht sehr groß. Teljesen kis esztétikus Powerbrick egyébként. Kiadja magából azt a 40 wattot, amit enni akar a Steam Deck. Én ezt most a fali konnektoromba fogom bedugni. Most annyit fogom csinálni, hogy bepowerem a Steam Decket, megnézem alapból egy-két dolgot, elkezdem beszetapolni, és amíg ez történik, addig átmegyek képernyő megosztásba, és egy pár dolgot mutatok nektek a Steam Deckről, ami az interneten egyébként tök könnyen fölelhető, csak én már utána jártam, és akkor jobb lesz. És power. Jó. Jesus. Hol? Slick. Ahogy kényelmes. Én nekem egyébként ilyen közepesen kisméretű kezem van. Tehát, hogy nem ilyen péklapát méretű, hanem olyan kellemesen használható átlagos emberkéz. Itt, mint ahogy ezt már hallottatok máshol is, ez a része a Steam Decknek. Ez. Szépen kellemesen, esztétikusan belefekszik, és itt egy picit le van csapva az oldala. Ez pedig ugye a kéztöved aljának fekszik itt teljesen jól neki. Tehát effektíve kicsikét nagyon ilyen Xbox controller feelingem van, azzal a különbség, hogy az Xbox controller az ennél nagyobb. Mármint, hogy ott is ez egy még nem is olyan kényelmes, de ez így oké. Nézzük a súlyát. Nem ezt fogod semmi közben játszol, csak mondom. Jó, hát ezzel azért ugye lesz az ember. A súlyeloszlás az nagyon kafa. Én jelenleg azt érzem, hogy minthogyha középen, nem az, hogy nem lenne semmi, de hogyha ezt egy görbével akarom lenni, akkor körülbelül súlyelosztása a cuccnak ilyen. A közepe az light, és ahogy a kezedben tartod, a kezedre nehezedik a súly. Tök jó, csomagpofáztam, most tényleg kell mutatni. No, így néz ki előről a kütyű. És most itt egy olyat mutatok nektek, hogy a képernyő felé teszem. Ez, amit én a kezemben tartok, ez egy 512 GB-os változat, ez a legdrágább cucc, aminek az az előnye, szerintem igazából, hogy a képernyője, a kijelzője, látjátok, hogy írtó homályos rajta a monitor. Ugyanis ez egy tükröződésmentes kijelző, ami, hogyha az ember esetleg mondjuk vinné magával is kint játszana a szabadban, hordozható gaminggel kicsinálna ilyet tényleg, akkor ez tök jó. Ám ellenben, ha megnézzük például a Nintendo Switch-et, ezen csodálatosan élesen látszik az, hogy most éppen ott egy live videót csinálok, és akár vissza is nézhetek benne, ez annyira tükröződik. Most a Nintendo Switch-el, konkrétan, hogyha én az autómban ülök egy felhős napon, és az ölembe veszem, hogy majd én jól kikapcsolódom, akkor gyakorlatilag a saját arcomat nézem, ez annyira tükröződik. A Steam Deck-kel ellentétben, ezzel ellentétben jól láthatóan sokkal-sokkal mattabb. Sokkal-sokkal mattabb, és remélhetőleg sokkal kevésbé lesz zavaró. Mondanám, hogy majd előcsünk egy videó, de annyira nem érdekes ez a kérdés, csak hogy érzékelés sokkal jobb. Na nézzük, bedugom a powert. Szokásos kattanás. Ez egyébként tök jó, mert tényleg érezni, hogy picit bejebb van a power socket, és hogyha beledugod, akkor ez tényleg benne van.
és azt mondja, hogy mit mond a papíros, plugin, power on, itt a power on mellette, tak, így csinál a kütyű, come on boy, azt mondja egy puputy, ez Steam Deckül az, hogy hello, korra, nemre, napszakra megfelelő üdvözlés, hello. Mire számíthatunk most? Most valószínűleg egy ilyen erős kis gondolkodás lesz a Steam Deck részéről, hogy mindent szépen föltelepítsen, ami az ő szíve vágya éppen. Rengeteg update érkezik hozzá, amit én most a kezemben tartok, ez egy februári firmware-rel rendelkező eszköz, és rengeteg update jött azóta. Én nem akarok részletekben menni, micsoda, de most itt a képernyő frissítési frekvenciától elkezdve gyakorlatilag az 5-ször áttervezett UI-on keresztül a ventilátor sebesség görbe adaptív megoldásával bezárólag minden volt itt. És a lényeg az, ezeket nyilván le kell a kütyűnek tölteni. Még mindig kitartóan látom a Steam-es jelet. Egyébként azt hallottam, mesélték a madarak, csiripelték, hogy ez egy olyan perc, másfél, ameddig ez elmúlik. Addig viszont beszélj még egy picit a kijelzőről. Ez itt egy 7 incses kijelző, és mint jól látjátok, ha oda tartom a kamerához, itt most tökéletesen látszik. Itt most egy eléggé komoly ilyen bézelt lehet látni, tehát eléggé komoly keret van maga a képernyő körül. Van, akit ez nem a Switchnél az alapbeállítás, az OLED, Switch OLED-nél már nem az. Tudni kell, hogy ez nem egy OLED kijelző. Tehát, hogy sajnos olyan minőséget nem lehet várni tőle, de ez egy első generációs handheld PC a Steam-től. Lesz egy Steam Deck 2 is. Majd javítják. No, itt pedig azt látjuk, hogy már meg is jött a Steam menü, hogyha esetleg urdul szeretnétek Steam-et használni. Lehet, én most azért a magyarnél maradnék tisztelettel. Magyarnál maradnék tisztelettel. Még ha nem is beszélem, de legalábbis ott maradnék nála. Ja, touchscreen-at természetesen, a touchscreen-nel választottam ki. Csendes óceánidő. Oh, sweet dreams. Beállítjuk az időt, kiválasztom az időzónát. Közép-afrikai, moszkvai idő. Nem köszönöm. Jó, kelet-európai idő. Bevállaljuk, legyünk kelet-európai gyerekek, mert tényleg. Jó, most az internetet állítom be. Teljesen user-friendly vagyok. Már kéri is a jelszót. Nagyon jó érzékeny egyébként az érintőképernyő. Úgyhogy so far so good. Csatlakozom, 5G hálózatra csatlakoztam. Megnéztem meg két játékot, de most talán értelmes lenne megnézni együtt. Azért kell az 5G ahhoz, hogy ezekre is töltődjenek. Oké, tovább. Csatlakozás sikeres. Frissítések, keresése, na jó, keresgélés, telepítés. 45, 44, 43 másodperc. Sounds really good. Na, ami egyébként látszik a kijelzőn, ugye ez egy 1280x800-as kijelző, tehát még csak nem is Full HD, amiről beszélgetünk itt. Viszont a képe maga gyönyörűen éles. Most csak igazából csak egy kis Steam logót lehet látni. Most ez a kamera sajnos nem arról híres a laptopomban, hogy ő a legszebb képet mutatná, de a lényeg az, hogy gyönyörű, szép éles Steam logót és szép éles betűket látunk. Ami nyilván teljesen elvárás, de én nekem ebből az jön ki, hogy erre a Steam UI-t nagyon jól optimalizálták, és hang. Már remélem a kamera fölött van a mikrofon. Most a kijönő nyílást látjátok, és annak a szuszogását halljátok. Úgy not bad. Tehát ahhoz képest, hogy egy gamer laptop ez gyakorlatilag helikoptert megszégyenítő hangokat ki tud adni, hogyha nem is terjed meg annyira, ahhoz képest ez tök jó. Ameddig ő telepít, nézzük, hogy mit is látunk magán az eszközön. Bal oldal. 4 irányú D-pad, egy kis irányító, kis karocska, feels like Xbox controller, teljesen jó. Itt alul ez a kis kocka, ami így kiugrik belőle, ez egy haptikus tapipad, ami egérként funkcionál. És a Steam gomb. Ez gyakorlatilag egy ilyen Steam felület, amit meg tudsz nyomni, ha ügyes vagy.
Jobb oldal, standard X, A, B, Y gombok, ugyanúgy egy tapipar, ugyanúgy egy joystick, feels like Xbox controller, tök jó, és itt az Options gomb. Teljesen jó. Az eszköz eleje, kétszer két darab trigger mind a két oldalon, szupi, van egy volume up, volume down és egy look. Öregebbek még tudják, hogy mire való az a look, be lehet dugni a fülhallgatót, a Bluetooth-ra tökéletesen működik, és itt van egy power gomb is. Alul az eszköz majdnem teljesen szűz, kivéve ez a kis lukacs, amely az SD kártya tárolására szolgál. Ugye mondtam, ez egy 512-es verzió, 12 giga, ami igazából hát valameddig elég lesz, aztán majd nem. De nyilván lehet bele tenni SD kártyát. Az alapverzió az 64 GB-os, hát az mondjuk úgy, hogy ez úgy dekorációra elég körülbelül, kb. Pesacek. És azt ki kell bővíteni, de én tartok tőle, hogy ezt az 512-t is ki kell majd bővíteni. Nézegettem ugyanis egy napokból is milyen játékokkal játszanék, és a Steam azért baromi jó fej, mert elmondja neked, hogy az a játék mekkoráért fog igénybe venni, még mielőtt telepítenéd. Na most, azok a dolgok, amik jól futnak a decken, hát azok között simán vagy ami 70-80 gigákat megeszik, gondolok egy Doom Eternalra, gondolok egy Horizon Zero Dawn-ra, etc. És még nem is feltétlenül újabb játékokról beszélgettünk. Na mindegy. Szóval a lényeg az, hogy az 5.12, az nem is olyan sok manapság már. Jó, na. Fejeződött a telepítés, ismételten a jól ismert Steam logót látjuk, és nagy örömmel vesszük. Na jó. Mindjárt be fogunk lépni a Steambe, meglátjátok a UI-t egy picit. Ezzel nem fogok sokat szenvedni, mert az lesz, hogy ki fog használni egy darab játékot, amit elkezdek feltelepíteni. Megint pitpirígy van. És ezt követően akkor megmutatom azokat, amiket összegyűjtöttem. Aztán remélhetőleg mire ennek vége, addigra feltelepül az adott játék, és akkor meg tud nézni picikét, hogy milyen az a 60 FPS a kézben. Nagyon nem biztos, hogy 60, de elég az, hogy jó lesz. Jó, van itt egy újabb telepítésünk. Very nice, very happy. Települünk. Igen, tehát azért van itt bőven frissítés. Ja, igen, még egy apró dolog, amit nem mutattam. Ugye be akartam hozni a Steam Controller, de igazából fölösleges. Annyit kell tudni a Steam Controller, hogy ezt mindent oda úgy bindol az ember, ahogy nem szégyel. Steam Deck tök ugyanaz. A Steam Controllernek az alján van 2 darab szabadon bindolható ilyen kis, olyan mint az autókon, a kormány sportváltós autókon a kis kattogó gomb. Na olyan van a Steam Controlleren 2, na most a Steam Decken ebből van 2x2. Magyarán, hogyha az ember megnézi, akkor gyakorlatilag van nekünk 10 darab ujjacskánk, és a 10 darab ujjacskánkkal összesen a 2 kis ujjunk az, amivel semmit nem tudunk csinálni. A többi mind irányító szerven van. És ez tök jó dolog, mert igazából így bonyolultabb játékokat is tök jól tudunk játszani. Mondjuk, legyünk őszinték, olyan nagyon-nagyon sok játékot nem láttam, ahol ezek az alsó kis vackok úgy nagyon komoly hasznok lennének. Meglátjuk, vannak, lehet őket használni, és lehet, hogy majd lesz valamikor egy olyan játék, ahol baromira örülsz, hogy ezek ott vannak. Meglátjuk. Jó. Még egy csík mindjárt a végére ér. Patience bitte, nem sokára meg lesz. Jó, addig is, ameddig ez a telepítés befejeződik, és újraindul a Steam Deck. No, miért nagyon kafa ez a Steam Deck, miért handheld gaming, és miért lehet ez érdekes ez bárkinek? Ugye nem várhatjuk azt, hogy itt mi most az RTX-el megspékelt gőzölgő pocsolyák felett lépdelve aprítjuk a zenét, nem, tehát hogy azért ez egy kézi PC. Viszont amiért ez baromi jó, nekem, mint 2 gyermekkel rendelkező édesapának, akinek a játék idejé azok ilyen gyereksírásokkal megszakított 10 percek. Ugye azért baromi jó ez, meg egyébként a Nintendo Switch is, mert az ember elkezd játszani, mögnyom egy gombot, abba hagyja. Visszaaltatja a gyereket, visszamegy a Nintendo vagy a Steam Deck mellé, megnyomja megint a gombot, és ugyanott folytatja, ahol abba hagyta. Nyilván ez laptoppal, PC-vel nem kivitelezhető. Mert ugye mi van akkor, hogyha te fölkelsz, visszaaltatod a gyereket,
Nem 5 perc alatt, hanem mondjuk 1 óra 15 perc alatt, és akkor te már nem fogsz visszajönni játszani. PC-nél nyilván akkor be van kapcsolva, akkor leszletjöksz még hülye zombi fejjel. Ezeknél a kütyüknél erre nincsen szükség. Másnap bekapcsolod, várva arra a gyerek mikor fog megint fölsírni, és folytatod a játékot, ott tegnap abba hagytad. A Steam Decknél azt mondják egyébként, hogy a napi standby merülés az egy olyan 10% szokott lenni. Tök jó, hát aki 10 napot nem játszik, az szerintem nem olyan játékos, aki amúgy is piadna pénzt egy Steam Deckért. Tehát trivialica a történet. Na, a Steam Deck dalol. Kb. Most 3-szor indult újra, mióta itten beszélek, és az 3-szor nagyot pittyent. Valószínűleg arról van szó egyébként tényleg, amit mondtam, hogy írtó sok firmware frissítés jön és folyamatosan, és most valószínűleg ezek települnek szépen egymás után. Egyelőre még ilyen nagyon Steam funkciót ugye nem láttam rajta. Na, úgyhogy csináljuk azt, hogy én most akkor elkezdem megmutogatni azt, amit összegyűjtöttem, és aztán majd, hogyha úgy dönt a Steam Deck, hogy wow! Úgy döntött. Miért ne szabotáljuk a Facebook Live-ot, ugye? Már be is léphetünk a Steam ID-nkkal, amire mindenki jól emlékszik. Csak mondom, ez az orbitál kattogás, ez a kütyűből jön. Hú, mi a jászol? Hol tud besülni a Facebook Live, ha nem volt, hogy nem emlékszem, hogy Steam-es jelszava van, az nem érdekes. Belépek. Most drukkoljatok, légy szíves. Juhú! Már egy Steam Guard kódot kér. Sweet Jesus, oké. Na ez most szuper, egy pillanatot kerék, mert hogy elküldte nekem e-mailben a Steam Guard kódomat, és nincs itt a kéznél a telefonom. Mert ugye van egy telefonom. Oké. Nagyon jó. Azt mondja, hogy megvan a Steam Guard kódom. Nem hagyja hang nélkül, hogy én fölnyitom a billentyűzetet. Na, Steam Guard. Gyere, aj. Betöltöm felhasználói adataimat, tehát úgy tűnik, hogy minden okének tűnik. És egyébként most, hogy ez beindult, megjelent egy kis ilyen Remote Play ablak itt a laptopomban, ami azt mondta, hogy a Steam Deckre továbbíthatok. Ugyanis egy nagyon jó feature a Steamnek az, hogyha egy erős gépen elkezdesz játszani, és van egy másik nem erős gépen, amin fut a Steam, akkor bizony Steam linkkel gyakorlatilag simán játszol a te gyenge gépeden az erős gép hardware-ének használatával. Valamire függ persze ez a saját kis hálózatottól, de ugyanígy bármilyen streaming szolgáltatásnál mondhatjuk ezt. Na nézzük. Üdvözöl, meleg üdvözlettel a Steamnek. Megnyomjuk a kezdőképernyőt. Oktató üzemmódba léptünk. Ez itt a Steam gomb, nyomd meg a könyvtárad megnyitásához. Tartsd nyom a Steam gyorsan, jó. Igen, gyors hozzáférés. Ez a jobb oldal egy gyors hozzáférés, ez a 3 pöttyös. Azt mondja, hogy barátlistát, beállítás, gyors beállítás, egy gyors mentés, ez jó. Folytatáshoz nyom meg bármelyik, itt fönt van a főkapcsoló gombja, igen. Ott vannak a hangerő gombok, igen, ezeket végigmutogattam nyilván. Végül pedig van egy microSD kártyám, úgy szintén szó volt most már. Jó szórakozást. Megnyomom érintek, és... Feels so good, people. Feels so good. Miért jó a Steam Deck? Mert a Steam-et 2007-ben, ha jól emlékszem, indították el. Azóta 5 számjegyű játék van rajta. Az én Steam könyvtáramban 3 számjegyű játék van. És ebből a 3 számjegynyi játékból körülbelül olyan 300 vagy 400 darab azt mondják, hogy jól fut a deckkel. Tehát magyarán, unlike the Nintendo Switch, amikor ugye egy új rendszert veszel, azaz új játékokat kell venni hozzá, nem olcsó. A Steam Deck ugyebár már tartalmazza a könyvtárad. Na, most jött el az a pont,
hogy elkezdjek keresgélni a játékok között, hogy vajon mit kellene nektek megmutatni, amit most gyorsan föl is tudok érdemben telepíteni. Jól van. Oké, telepítsünk egy Vampire Survivors-t. Ja, oké, most települő el van, de nem ezt akartam mutatni. Horizon Zero Dawn az most nagyon nem az lesz, amit meg akarok nektek mutatni, mert ez nagyon sok idő. Barátok köz felkapott legutóbbi játékok. Oké, megnyomtam a gyorsbeállításokat, nem kellett volna. Steam könyvtára, jó. Na ez az, igen. No, ami nem volt triviális, hogy amikor megnyomtam a Steam gombot, akkor kijött egy bal oldalt egy ilyen kis menü. És alapból én a kezdő oldalon kezdtem, ami gyakorlatilag tényleg ez az legutóbbi játékok, etc. Szóval lényeg az, hogy nem a könyvtáramat láttam. Megnyomtam a Steam gombot, lejjebb mentem egyet, mondván könyvtár, beléptem, és a Steamen az A gombbal lépünk be mindenhova, és már itt is van a könyvtár. Broáv. Ától szetig. Kategóriával vannak egyébként a játékok. Itt fönt láttok egy olyan kategóriát, amelyet Esperanto nyelven írtak, dekken remek. Úgyhogy ezek közül fogok mindjárt választani egy játékot, ami dekken remek. És ezt elkezdem telepíteni. Ez lehetne a Cloudpunk, de az grafikailag nem egy túl igényes játék. Lehetne a Control, de az 80 GB, és szerintem nem akarunk éjfélig itt maradni. Én biztos itt fogok. Na, a Doomok sajnos hasonló problémától szenvednek. Evil Within, Farlone Sales, Half-Life, ez úgy szintén nem grafikailag intenzív. Horizon Zero Dawn, wow, ez gonna be cool. Nagyon szeretjük. Hellblade Senua's Sacrifice, ez egy nagyon jó kis játék egyébként. Ez egy 20 gigányi történet. Már megfontolható. Csak nem találkoztam, amit fel akartam telepíteni. Prey. Ez 45 giga, őt nem fogjuk most feltelepíteni. Na, egyébként itt most lapozgatva azt kell mondjam nektek, hogy ez a kijelző, ez diszkretén gyönyörű. Gyönyörű éles, ez az a méret egyébként, amiben ez a kijelző méret, ez így nagyjából tökre oké. Ez is 30 giga. Jaj, édes szívem. Senua's Sacrifice 20 giga. Kaptam egy Steam Deck jutalmat. Cloudpunk 6,6 giga. Van itt egy Alan Wake is, van egy Alien Isolation. Alien Isolation azért nem akarom nektek megmutatni, mert a Switchre iszonyatosan jól portolták, és tényleg gyönyörű maga a játék is. Alapból nem túl erőforrás igényes, és csiri-csuri nagyon-nagyon szuper módon fut. Doom 70 giga, ez most nem az. Eternal 90 giga, úgy szintén nem az. Evil Within, ő is megy és régi. Hát ebből Cloudpunk lesz. Én telepítem ezt tisztelettel. Jó. Jó. Wi-Fi sebesség. Nagyjából hát ilyen 23 megabyte per szekundummal jön, nyilván egy 5G hálózaton az árás. Eddig kafa. Eddig ez úgy jó, eddig ez úgy szimpatikus. Jó, hát ilyen szépen lassacskán a Cloudpunk. Azért próbálok valami izmosabbat is nézni, hogyha szövegelek, akkor közben valami tényleg komolyabb is lejöjjön. Úgyhogy nézzük meg a Hellblade-et. Ezt ugye sokan szeretjük, mert egyébként egy nagyon jó kis pszichójáték a Cumo. Jó. Besorozva, települ minden. I am so happy. Van itt fönt egy kis letöltések menü, ha jól látom, amit hogyha megkattintok. Oké. Szuper. Jó, mindegy. Ezek
Felhő hiba Cloudbank. Oh my Jesus. Mi a baj a felhővel? Szoftver frissítések. Fú, oké. Ezt most nem fogom megcsinálni, de majd erre is sor kerül. Jó, na, ahogy én ezt ígértem, most átmegyek képernyő megosztásra, és megmutatom nektek azokat a dolgokat, amiket a Steamről találtam, úgyhogy most egy darabig nem engem fogtok nézni, legalábbis, hogyha engedi ezt a Facebook, mert egyelőre hirtelen nem találom a képernyő megosztás dolgot. Settings, interaktivitás. Oh my Jesus. Distribution. Oké. Mhm. Remélem eléggé kilátástalan az arcom egyébként, mert ez most őszinte. Amikor elkezdtem az egész live-ot, akkor tulajdonképpen azt láttam egyébként, hogy itt azért vannak lehetőségek, például megosztani a képernyőmet, amit én most nagyon szeretnék megcsinálni, csak valamiért nem engedi egyelőre a Facebook. Stream Metrics. Ez nem az. Eseménynapló nincs esemény. Jó, igen. Nagyon kicsi a framerate-em, ezt látjuk. Ha esetleg van tippetek, hogy ez hogy megy, nagyon nagy örömmel fogadnám. Igen. Uh-huh. Hát, az a helyzet, hogy select go live webcam video source. Na hát az a helyzet, hogy szerintem nem fogom tudni megosztani veletek a képernyőmet, mert hogy a Facebook ezt most nem engedi. Úgyhogy most azt fogom csinálni, hogy szerintem megpróbálom most egy picit lepauzizni ezt a videót, és a pauzézást követően átmegyek képernyő megosztás módba, amit remélhetőleg ugyanígy fogtok tudni látni. Annyi a kérésem, hogy ide kommentben nyomjátok, hogyha esetleg mégsem látjátok, vagy mégsem hallotok közben, miközben beszélek, jó? Tehát akkor most leállítom. Légy kérek kommentet, hogyha minden oké, vagy hogyha nem hallottak egyáltalán. És aztán majd folytatni fogom, mert közben szépen települ. A Cloudbank már föl is települt egyébként, jó, most 3,4 maga nem egy nagy kaland, most pedig települ a Hellblade Senua Sacrifice, ő még 10 percet mond magának, vagy 8-at, tök mindegy, észre fog jönni. Na, tehát, videóból most kilépek, rövidesen találkozunk megint. No. Jó, mégsem fejezem, mert azt mondja, akkor teljesen vége lesz az egész live-nak, és nem csak lepauzézzük az egész történetet, hanem teljesen vége a live-nak, úgyhogy maradunk. Muszáj beszélnem sajnos, ez van. Jó, fölütöm a... Lehet, hogy van egy ötletem. Jó, mindegy, elmondom, annyira nem bonyolult az egész történet. Jó, tehát magyarul
arról akartam beszélni nektek, hogy ugye mi van benne a Steam Deckben, hogy mégis ez egy micsoda. Tehát azt kell tudni, hogy ez egy System on a Chip megoldás. Az annyit jelent, hogy az AMD-nél egy olyan chipet csináltak, amiben egybe beleraktak mindent. Tehát az, hogy van CPU-nk és van egy GPU-nk, az már nem egy új dolog. Az AMD régóta csinálja, az Intel is régóta csinálja, ugye jobban vagy rosszabbul, de nem ez az izgalmas, hanem minden más vezérlőt ráraktak egy chipre, és az annyit jelent, hogy ezt a chipet kiszolgáló elektronika, a panelek mérete, amit emellé be kell oda tenni, az kicsi. És ezért lehet mindezt ekkorában megvalósítani. És mi van ebben az egész cuccban? Milyen processzorról beszélgetünk? Ez egy Ryzen Zen 2-es proci, full custom az egész sztori, 4 magos, 8 szállat képes kezelni, 2,4 és 3,5 GHz között skálázható. A GPU-jában van 8 darab RDNA 2-es feldolgozó egység. Itt az RDNA 2 az fontos, mert az AMD-nek ez az új GPU, beépített integrált GPU architektúrája, és ez volt az első eszköz, amivel ez benne volt. Most már, hogyha megnézitek, a legújabb kijövő AMD chipekben ugyanezek az RDNA 2-es magok vannak. És ezek 1,6 GHz-ig fölmennek, és az egész chip az 4 és 15 watt között skálázható. Miért rohadt fontos ez? Mert nekem, Steam Deck usernek olyan opcióim vannak, hogy megadhatom, hogy milyen APU power korlátot adok meg. Tehát magyarul használtam ezt az eszközt 10 watton. Talán még lejjebb is, ezt nem is tudom fejből. És a lényeg az, hogy így ezáltal elég jó aksidőt tudok sajtolni belőle. A AAA-s játékoknál 60 FPS-nél azt mondják, hogy olyan 1-2 óra közötti játékidőre számíthatunk. Szerintem az tök jó. Tehát, hogy én nem makó és hegyes halom közti vonatokat teszek még nap, mint nap. Azért belefér ez. És ugye a powerrel eléggé könnyen lehet és gyorsan lehet tölteni a kütyüt. Memória, az 16 gigás van benne, ami izgalmas, hogy ez DDR5-ös memória, és 32 bites szélességen történik a kommunikáció. Ez azért baromi fontos, mert ugye a játékok betöltése, egyébként a proci meg a videókommunikáció, és ezen nagyon-nagyon-nagyon tud múlni. Szóval ez egy baromi gyors memória, és ez is dob a gépen. Ugye fontos, amikor laptopot néztek, és nézitek benne a memóriát, akkor láttok egy olyan gépet, ami picit olcsóbb, ránézésre jó cuccok vannak benne, de mondjuk lassúra. Akkor sajnos az is lehet, hogy simán ez egyszerűen lassítja a gépeteket. Tehát jól kinéző gépet ilyen dolgok be tudnak lassítani. Mi van még benne? Ugye azt mondtam, hogy 512-es nagysebességű NVMe SSD van benne, van még kétfajta editionje a kütyűnek, az egyel kisebb 256-os van, viszont annak a képernyője az nem ilyen képernyő, hanem az egy standard csillogós képernyő. Én éppen ezért mentem az 512-es felé részben, és van egy 64-es, az pedig eMMC, tehát magyarul nem is NVMe SSD-vel van. Na most azt tegyük hozzá, hogy ha az ember lepattintja ennek a tetejét, nem fogom megcsinálni, akkor elvileg tök könnyen betetsz egy SSD-t. Sőt, gyakorlatilag is tök könnyen betetsz egy SSD-t, és ráhúzol egy SteamOS-t, meg vannak rá fájlok, tök mindegy, most nem megyek bele. Csak az a baj, hogy ezek 2230-as SSD-k. Ez a 2230, ez ugye a mérete, a hossza az SSD modulnak. És ezeket konkrétan nem lehet kapni. Úgyhogy az elmélete szép, csak egy gyakorlatilag az egy picit máshogy mutat. Oké, na, már csak 4 perc és föl lesz a Senua. Mit tudunk a kijelzőről? Ugye 1280-800-as. Ami jó, hogy ez egy 400 nites kijelző. 400 nites, én nekem céges gépen a kijelzőnek a fénye az 250 nit. Én azzal a kijelzővel kint a teraszon ülve egész kényelmesen tud dolgozgatni. Na most akkor elképzelhetjük, hogy a 400 nites az ennél sokkal-sokkal jobb, nyilván, ez kell is, de egyébként azt mondja mindenki, hogy a Steam Deck képernyőjének a színei sajnos azért nem olyan acélosak. És különösképpen kint, amikor ugye van háttérfényünk és minden egyéb, el tudnak mosódni. De mindegy, szóval a játékélményt azért ez annyira nem befolyásolja, lesz majd Steam Deck 2, kaffa kis OLED kijelzővel, és akkor ez már jó lesz, majd jól meg lesz javítva.
A Wi-Fi az nyilván dupla, bendes, Wi-Fi 6-ot, ha jól láttam, még nem tud, de a 2.4 és 5 GHz-et simán hozza. 5-ös Bluetooth-unk van, minek több, na most komolyan. Az audiónk az ebből a 2 darab kis kijáratból érkezik meg, és egyébként eléggé ütős, majd föl fogom venni a hangot a Sennheiser-en, és meglátjuk, hogy mennyire ütős. 40 watt órás eleme van, 2-8 óra közti gameplayt árulnak, ami egyébként eddig, hát a 8 órát nem igazán érték még el, de ez elméleti lehetőség van. Ez az USB-C pedig most jelenleg a Power csatlakozik, ez egy Power Delivery dockot simán el tud látni, látjátok, nincs rajta semmi más, tényleg csak ez az egy darab USB-C, és ez valóban képes ellátni minden jóval a cumot, azaz billentyűt, mindenféle francot rá tudunk dugni. Ezt most nem fogom demonstrálni, most nem tudom mozgatni a kamerámat, mert a Facebook csak a laptopom kameráját hajlandó használni, pedig készültem egy webkamerával, amit ide-oda lehetett volna mozgatni, és sokkal szebben meg tudok mutatni mindent, de sajnos ez most így jött össze. Méret ilyesmi annyira nem érdekes. Annyit kell tudni, hogy ez SteamOS van, tehát ez egy gyönyörű kis interfész, amit itt látok rajta, ez gyakorlatilag egy Steamnek a speciális oprendszere, amelynek a háttérben egyébként egy Linux fut. Aki használt Linuxot, az tudja nagyon jól, hogy a Linux az annyira nyílt, hogy nagyon, nincsen Microsoftos sökörködés, és tényleg sok mindent rá lehet húzni. Az egyik, amit erre a Steam így rá tudott húzni, az igazi Suspend, ezt majd a Sennheiser-re is fogjuk szépen tesztelni, hogy hogyan működik. Nagyon jó lesz. Ez biztos. De a Linux tehát igazából ugye bármit lehet csinálni, hogyha ezt így objektívan akarjuk nézni. Meg is mutatnám. Akarom mondani, nem ezt mutatom meg. Akkor hogy is van ez? Power gombot kell összenyomni? A Power gombot megnyomjuk hosszan, akkor kapunk egy ilyen menüt, és akkor mondja, hogy asztalra váltás. És az asztalra váltás gyakorlatilag a Linuxnak a desktop módját fogja elindítani. Egyébként, hogy így fogom ezt a kis eszközt, azért azt érzem, hogy itt a közepén, hogy itt a kis két kezem ujjacskái próbálják ezt érdemben markolni, itt a két széle között azért itt érzem, hogy melegszik a cucc. És a kijönő nyíláson egy olyan kellemes, hát mondjuk kávémelegítésre még éppen nem alkalmas, de mondjuk, és még az ujjamat se égeti tulajdonképpen. De szóval azért nem túl hideg, nem túl hűsű levegő jön itt ki. Viszont, ha megfogom magát a kontroller részt, két oldalt, hideg, mint az északi sark. Nagyon megcsöttek a hőeloszlás, ezt nagyon sok helyen hallottam már egyébként. Jó. És ugye SteamOS, Steam. Na de, aki PC-n játszik, annak akkor egyből jön a kérdése, hogy oké, hogy itt van a Steam, de én nekem csiliárnyi játékom van. EA, GeoGame, Humble Bundle-on, még Epicen, hát az Epic annyi játékot adott ingyen, hogy az egy önálló könyvtárat, és jó könyvtárat kitesz. Mi van ezekkel? Hogy lehet ezeket játszani? Na, ezeket én most nem fogom tudni megmutatni, azonban a módszer adott, ugyanis vannak úgynevezett game launcherek, ilyen speciális game launcherek, amik kimondottan arra valók, hogy hozzáférjenek a te Epic vagy bármilyen fiókodhoz, és lehúzzák onnan a játékot, és ugyanúgy tudsz játszani, mint a SteamOS-ra lenne. Elvileg. Mi itt a kérdés igazából? Nekem az a kérdésem, hogy az igazi Suspend kinyomom, benyomom, ugyanúgy folytatom, az vajon igaz-e vagy nem? Ezt most nem fogom tudni nektek megmutatni, annyit ígérek, hogy kísérletezek, játszok vele, és majd esetleg kommentbe odaírom, hogy mégis mit tapasztaltam. Azonban azt látom, hogy véglegesedik a Sennheiser, a Cloudpunk nagyon-nagyon végleges, jól néz ki a cumó, úgyhogy mindjárt meg is tudjuk nézni, hogy hogyan működik. Elvileg az volt a tervem, hogy képmegosztással, meg így a kamerával így telepítettem, ezeket is megmutatom nektek, hogy hogyan és még működnek ezek a különböző launchereken keresztüli Epic és egyéb használtak, viszont ugye már 11 óra van, és hát igen, időben ezért most egy picit annyira nem fog beleférni, mert végtelen videót mégsem akarunk csinálni, bár game videóval erről tök jól lehetne. Na, és itt látszik egyébként, hogy rossz időt állítottam be, mert ugye azt mondja, hogy éjfél van, közben pedig nem. Azt mondja, hogy éjfél van, tűnés aludni. Nincs éjfél, baromira nincs. Hellblade feltelepült, hurka ujjaimmal érintgetem. Játék, játszom.
Hellblade Senua Sacrifice. Indítsuk. A játékos javasolt sablonrendes fogja használni, közli ezt a Steam Deck. Viszont a Senua egy Windowsos játék. Akkor mégis hogy? Aki ismeri a Steam-et, tudja, hogy van egy úgynevezett Proton réteg a Steam-en, ami gyakorlatilag annyit csinál, hogy a Steam diszkreten elindít egy Windows emulációt. Wow, micsoda hang! Elindít egy Windows emulációt, amelyben ő tulajdonképpen Windows alapon futatja a gamékat. Tehát van egy Linuxos gépet, ami elindít egy Windows, ami elindít egy gamét. Így működik ezen szinte minden. Sőt, van, ahol a natív Linux gémekre is azt mondták, hogy inkább ezen a Windowsos, a középső Proton rétegen keresztül kezd el futtatni tisztelt user. Na, a hang, amit hallotok, Enter Apply. Halljátok azt a hangot? Dolby Surround. 2 kis vacak sztereó hangszoróból. Na nézzük. Azt mondja, hogy jó, én most nem fogok szórakozni sokat ezzel a beállítással, majd... Jó, oké, jó, meg vagyunk. Kezdődik a game. Ja, igen. Még egy fontos dolog. Elvileg van itt egy overlay-em. Bekapcsoltam itt az opciókat. És azt szeretném látni, van egy SteamOS vagy beépített overlay, ami mutatja itt bal oldalt az FPS-t, proci hőmérsékletet, mit tudom én, időjárás, mikor a következő busz, tök mindegy, rengeteg dolgot. És szeretném én ezt most megtalálni. Okay. Jó, itt vannak a barátok, értesítések. Aki nem hiszi, el járjon utána egyelőre. Ti most 15 FPS-sel látjátok azt, amit én 60 FPS-sel. Hogy Senua csodálatosan evez végig. Very nice. És látjátok a tükröződést? Látjátok, hogy mennyire nem zavaró, hogy így teljesen szórja a képernyőt gyakorlatilag a bejövő fény? Ez így nagyon jól néz ki. Very nice, people. Very, very nice. Most nem fog beszélni, mert hagyom, hogy a hang az úgy hozzátok is eljusson. No, azért most már érzem, hogy itt van meleg, azért bőven van meleg, de ugye akkor is azt látom, hogy viszonylag akadás nélkül megy ez az egész történet. És hát igen. Pauze. Aha. És hát igen. Szépen akadás nélkül. Kiváló minőségben fut a game. Ez nem egy annyira új történet, viszont látjátok, hogy ugye már akkor, amikor kijött a Senua, már akkor eléggé szép megoldásai voltak, gondolok itt például az eléggé next gen fényekre. Úgyhogy az, hogy ez a deck ezt így futtatja, ez egy nagyon szép és nagyon dicséretes dolog. Jó, én most a technikai korlátok miatt azt hiszem, hogy ennyit tudok nektek mutatni ma. Úgyhogy nagyon köszi, hogy jöttetek. Hogyha úgy gondoljátok, hogy legyen még folytatás, kicsit beszéljünk ezekről a dolgokról, a különböző epikes cuccokról, mindenféle izéről, akkor én nagyon szívesen állok elébe. Dobjatok kommentet, dobjatok lájkot, hívjátok meg az összes ismerősötöket, nagynéniket, nagybácsikat, nagymamákat, nagypapákat, akik biztos Steam Decken akarnak játszani.
És akkor lesz még ilyen Facebook Live. Mert ez egy tök jó a dolog, csak picit begyakorolom, hogy kell beállítani az egész cummot. Legközelebb valószínűleg kicsit könnyebb lesz majd. Jó, köszönjük, hogy itt vagytok. Jó éjszakát. És hát, akinek van kedve, nyilván élőbe is. Bármikor szívesen látok benneteket, hogy megnézzétek ezt a kütyüt, meg amúgy is, persze. Na, jó éjszakát.